Na sziasztok srácok! Köszöntök mindenkit ismét itt a csatornámon. Mai részben meg fogjuk nézni a Kubota hogyan talajmarózik, a rakodós hogyan tudja kihúzni a burgonyák a sort, hogyan tölti be, illetve hogy jelöl sorokat még. Ugyanis ma elkezdődött a vetés nálunk, úgyhogy ezt fogjátok látni a kis gépekkel. Úgyhogy akkor nem is húzom tovább a szót, tartsatok velem, és nézzétek meg ezt a kicsit hosszabb videót. Na hát srácok, a talajmarunk utolsó rész óta ennyit változott, kapott felül burkolatot, illetve hátul egyetes zsanéros, ahogy megy le munkamélységre, úgy tud ez a kis ajtó felmozdulni, és akkor úgy simítja a felületet, meg nem engedi kidobni a földet. Kapott egy láncburkolatot is, tehát így most már zárt helyen fut a láncunk. Meg lett csinálva, itt a harmadik pontban lett esztergálva egy jó kis csapszeg, úgyhogy ma az se tud löttyenni. Úgyhogy igazából nagyjából a maró összeállt, még egy-két apróság van rajta, de ezt már idővel lehet orvosolni. Úgyhogy srácok, jelenleg így mutat a kis talajmarunk a géphez, illetve felkerült a traktorra a másik sárvédő is jobb oldalra. A motorházat nekiálltuk csinálni, csak most már kell vetni, úgyhogy ebben a videóban még nem lesz rajta motorház. Utána pedig ugye a váltó fölé kell, majd a lemezelés, illetve itt a kormányoszlop oldala is szépen be lesz lemezelve. De igazából egész kompakt kis maró lett hozzá, és tökéletesen működik. Ugye a TLT-nket ezen a karon lehet kibe kapcsolgatni, úgyhogy minden kézre áll. Kézigáz is ugye felkerült közben a traktorunkra, úgyhogy azzal se kell már bíbelődni. Az pedig ez a karító oldalt, igazából egyszerű, mert nyomja a gázpedált, ahogy nyomom előre, úgy tolja rá kézigázt, aztán igazából ennyi. Na, a rakodósunk az meg ugye itt van. Ezen igazából nincs semmi változás, ez működőképes gép. Erre is majd a motorház lesz megcsinálva, aztán igazából annyi meg, majd kiépül egy hátsó TLT hajtás erre a gépre is. 3 ponttal lesz egy kicsit variálva, az lesz átalakítva, de nem lényeges. Na úgyhogy itt lesz a krumplinknak a kiszántója. Ezzel fogjuk szépen kihúzni. Egy jobbos meg egy balos ekelet összefordítva. Így igazából tökéletes ilyen töltőekét kaptunk, viszont a burgonyának a betöltése az majd nem azzal lesz, hanem van itt egy ilyen tárcsás kis töltőnk. Itt van közben minden szerszámlazító, grilla, kanál, kombinátor, kis saraboló, 3-aseke, 1-eseke, hát van itt rengeteg minden. Na úgyhogy itt van ez a tárcsás betöltő, ezzel szoktuk a krumplikat betölteni, illetve itt van egy 3-as kis sorkihúzó, és akkor ezzel a többit majd. Na úgyhogy srácok, ez lesz látható. Nem tudom, hogy a hang mennyire lesz jó, mert fúj a szél, mint az állat. Vettünk külső mikrofonokat is, de ezzel a kamerával vagy telefonnal nem akar működni normálisan. Lehet, hogy a régivel is fogunk videózni, ott picit rosszabb lesz a képminőség, viszont a hangot jobban átadja. Na úgyhogy srácok, akkor menjünk és akkor csináljuk. Na srácok, kijöttünk a géppel, ilyen bekapcsolva a TLT. Szépen tekeri a kapát, és akkor ezzel meg ugye ki lehet kapcsolni. Ha felhúzom a kart, akkor megáll, a lenyomom a kart, akkor elindul. Úgyhogy most jelenleg 2-esben van a Marutti váltó. Ugye a Marutti váltón át lehet állítani a marónak a sebességét, illetve a TLT fordulatot. Úgyhogy ilyen ez a kis szerkezet. Ugye itt a TLT kapcsoló hátul van a gépbe, Marutti váltó meg elől van, és akkor ott lehet a fordulatot, itt meg a kibekapcsolást állítgatni. Kijöttem közben itt a kis rakodósra is, ez meg majd a végén lesz ugye használva burgonyához, meg majd a többi sorhoz. Szépen megy a szerkezetünk, dolgozik a talajmaró. Ugye igen, agyagos a föld, csapkodja a lemez, annak van egy kis hangja, de igazából nem számít. Azért van a burkolat, azt nyugodtan csapkodhatja. És szépen dolgozik a gépünk, robotpilótába megy. Ugye ahogy megyünk itt lefele, egyre lazább, puhább a talaj,
Itt kb. Ahol van az az oszlop, onnantól már homokos, azért van hátraragva mindig le a krumpli, és akkor itt szépen igazából itt már dolgozik a marong, úgyhogy ez így megy. Kisgázon megy igazából, motor szépen bírja a marót. Na innen srácok, nézzétek, itt már sokkal lazább a föld, úgyhogy ez így szépen elviszi. Szépen hajtja. Vezetőállásból is picit mutatok egyet, hogy itt szépen dolgozik, mindjárt mutatom. Szépen megy a hajtása is, hajtja a traktor, úgyhogy igazából tökéletes nekünk. Amire kell arra, azt nagyon szépen csinálja azt a kis munkát. Mindjárt kiérek itt ugye a föld végére, itt lenne a csicsóka van, ugye az nem lesz bántva. Ő nagyon szépen dolgozik. Ha kiérek, akkor csak kuplunk. Felemelem, ugye ez a hidraulikája. És akkor itt ezzel a karra, meg hogyha felhúzom, akkor ki van kapcsolva. És innen már szépen kötyörög alapjáraton a gép. És hát igazából hamu földet csinált. Na srácok, folytatódik a marás. Aztán most az egész szépen majd ugye fel lesz járva. Aztán mehet bele mindenféle. Azt utána akkor jöhet a rakodósunk. Ugye még próbálgatva volt, amikor csináltuk most ugye a marót. Addig itt fő volt járogatva, de középen még elmaradt. Ez az agyagos szar. Most jó is lenne neki egy eső, mert már ki van száradva. Most talán írni fogja majd jövő hétre az esőt, elvetünk azt, akkor kap egy kis vizet, akkor reméljük, hogy ki fog kelni, kibújik hamar minden. Úgyhogy szépen dolgozik a marunk. Meg ugye tervben van mindenképpen erre is kiépíteni hátra a TLT hajtást. Úgy volt, hogy először csak előre csinálok, viszont annyi lesz a változás, hogy nem elő, hanem hátul lesz neki a kihajtása. Azért egy 1.5-ös turbodízel az kicsit komolyabban vinni, bár az is nagyon szépen elviszi a marót, de ezzel azért tudnák neki adni nagyobb fordulatot is, úgyhogy ez darálná ezt az agyagot is, mind az állat. De ez majd, srácok, a jövő zenéje, ahhoz majd egy picit a hátulját lesz alakítva, meg lesz majd csinálva neki egy hajtásház innen a váltótól. Ugye itt van szabadon neki most ki a féltengely hajtása, innen lesz egy ilyen cseplehajtás arról lefele csinálva fogaskerekekből, tehát nem használok én láncot ebbe, és akkor onnan majd vagy el lesz bújtadva hátra a TLT egy kapcsoló segítségével. Megy ez szépen, gyerekek. Azt a kicsit ütögeti a lemezt, hadd zörögjön a villám, ott teszi. Most csak ilyen lemezünk volt a burkolathoz, de megteszi. A villámot teszi, majd más nem kap, még egy-két merevítést alulra, aztán akkor már még csöndesebb lesz. De hát is még ugye a próbaüzemek, úgyhogy nem lehet minden elsőre tökéletes, de igazából, hogy dolgozik, az nekünk már tökéletes. És az, hogy picit zörög rajta a lemez, hát zörögjön. Verik ezek az agyagos rögök, fog is zörögni valamennyit. De azt leszámítva szépen működik tényleg. Csak ugye ilyen földből nehéz csinálni valamit, mert olyan kemény ez az agyag, mint az állat. Hiába van ugye megszántva, minden éven lazítva, trágyázva. Tehát ez akkor is lehetne beton törni, kb. Olyan kemény. Úgyhogy ez ilyen. Ugye itt régen szőlő volt fenn,
allu nem volt, ugye ott leg is látszik, a sokkal is lazább, azért van itt krumpli minden éven elrakva, és akkor el van felezve a kert. Ide fölülről meg a többi kukorica, bab, meg ilyenek, aminek nem kell olyan laza talaj, hogy tudjon nőni, mint a krumplinak. Na gyerekek, mielőtt most folytatnánk a rakodóssal itt a krumplisor kihúzását, most végignéztem a videókat, ugye ez már ezután van, és sajnos ott a mikrofonnak volt valami problémája, aztán olyan hangot ad erre a rakodósra, mint ami szét akar esni. Hát valóságban nem ilyen, úgyhogy ezért elnézést, srácok, megpróbálom korrigálni a mikrofonnal, mert így hát viszonyat szar lett végig a hang, de mindegy, nézzétek, ezzel már nem tudunk sajnos mit csinálni ez a jelenettel. Na srácok, burgonyának a legelső sort kihúztam, most meg volt a próbája, úgyhogy jó lesz ez a kis kihúzó is, úgyhogy innentől már megpróbáljuk videóba csinálni, mert most szeretnénk kicsit hosszabb videót csinálni az eddigiektől, úgyhogy akkor hát hajrá srácok!
Na srácok, az előbb láthattátok, hogy kiúztunk pár sort. Ugye amikor a csatlakozó sorra megyek, ahhoz itt van egy ilyen kis drótkötél, ilyen sodrony. Ezzel van ugye kimérve a távolság, és amikor ez az előző sornak a szélén fut, abba benne, akkor jó a távolság, úgyhogy ilyen egyszerűen most ki lett húzva. Az a baj, hogy igen száraz a föld, kellett volna egy kis víz, még, mert úgy szoktuk ugye rakni, amikor még nedvesebb. Hát most elég száraz már itt ez a teteje, úgyhogy most olyan lett, amilyen. Na de srácok, most bemegyünk, és akkor föltesszük a tárcsás krumpli betöltőt. Közben nyitunk egy kaput is. Szépen megy a gép. És srácok, most megpróbálunk azért egy hosszabb videót csinálni. Meg akkor majd írjátok meg, közkakas, meg akkor írjátok majd meg, hogy ez a hosszabb videó mennyire tetszik nektek, hogy csináljunk-e még. Mert akkor legközelebb is csinálunk ilyen hosszabb videókat majd. Ott is lenne a kis tárcsás betöltőnk, úgyhogy azt akkor mindjárt felrakjuk a gépre. Na, fel is került szépen a kis betöltőnk, úgyhogy elrakjuk a burgonyát, aztán akkor töltjük is be. Na srácok, nekiálltuk elrakni a burgonyákat, úgyhogy szépen, ugye már meg voltak csírozva, úgyhogy már ideje volt elrakni. 10 sor lett így, és akkor 10 bakhát lesz. Egy végig lett már rakva, most már kb. A felénél tartunk ott. Ki lett húzva felül is az összes sor, és akkor majd az is el lesz szépen vetve. Most lejöttem már vissza a géppel, fönn van ugye a töltő, amit az előbb fölraktam, és akkor utána ezeket a sorokat majd betöltjük. Csak kicsit szarul látszik így, de szépen ki lettek húzva.
Na srácok, végeztünk a krumplival, be lett töltve szépen, és megpróbálok, hogyha annyira akkor még látszik is, kicsit sötétítve. Most elraktuk itt a cukorborsót az első sorba, úgyhogy most innen ezt végig kell rakni. Ez egy picit el leszünk, de majd lehet, hogy alkotunk valamit a gépezet után majd egyszer. De egyelőre így is el van az ember, szépen el lehet rakosgatni. Pláne nem fújna a szél is, akkor jobban tudnánk videózni is. Na, úgyhogy ezeket szépen elvetegessük, és akkor még jelentkezünk, srácok. Srácok, most rakjuk a babot, és hogyha majd ez elfogy, akkor jön majd répa is, meg petrezselyem, utána pedig kukorica, és arra pedig futós bab lesz majd felfuttatva, egybe lesz ugye vetve. Aztán ahol elfogy, akkor többi részén már csak kukorica lesz rakva. Úgyhogy így szépen el van rakva, be lesz húzva, aztán majd talán kap egy kis esőt, akkor megindul a csírázás is, ha minden jó megy. Hanem akkor majd megöntezzük külön, aztán kész. Úgyhogy szépen így haladunk. Krumplival már elvégeztünk, az meg majd, ha kibújik, akkor majd újra lehet tölteni, ugye addig úgyis kicsit összeroshat, kimegy a levegő a bakhátból, aztán akkor majd újra lesz szépen töltögetve. Meg srácok, közben ugye itt van lenne ez a csicsóka föld, ugye itt vannak a tavalyról elszáradt csicsóka szárak, ugye ezek voltak olyan majdnem 3 méteresek, tehát ugye bennmaradt gumók, azok most újra hozzák ki a friss hajtásaikat, és akkor ugye így szaporodik, tehát itt már egy gumóról jön megint 5-6 kihajtás, úgyhogy így tud szaporodni évről évre szépen a csicsóka. Úgyhogy ez a föld az itt van, majd amikor minden kiderül, hogy csicsóka hol bújt ki, majd ki lesz gazolva, addig nem bántjuk, mert még bujásban vannak, addig nem lesz itt bántva semmi se. Mert ugye szaporodik elég jól, főleg ha laza a talaj, idáig van, és akkor itt lesz egy kis traktorforduló, itt pedig akkor már a burgonyák vannak, ugye, itt már ezen a földön, és akkor utána jön a többi, amit most vetünk. Látszok, jelenleg rakjuk a kukoricát, úgyhogy most vagyunk itt a földnek a felénél, úgyhogy már csak ez a fele van itt vissza, úgyhogy szépen ezt is betakarom, aztán lassan végzünk is a videózással. Na srácok, elvetettünk mindent a kertünkbe, oda lesz még egy kis földi mogyoró ragva, hátra meg csillagtök, és akkor ezzel végeztünk is. Idénre elvetettünk, ami meg nem fog kibújni, akkor oda majd rakunk valami mást. Most ide lett rakva még pattogtatni való kis kukorica, azt hiszem 2 sor vagy 3, meg egy kis piros kukorica, úgyhogy lesz itt most minden, hogyha időnk is úgy engedi. Kisgépek megérnek egy kis tapsot, mert tökéletesen dolgoztak ismét. Annak ellenére, hogy még nincs kész, tehát szépen dolgozott a kis kubota is. Talajmarunk az nagyon jól működik. Most olyan a föld, amilyen, azzal nem tudok mit csinálni, ahhoz képest egész jól dolgozott. Úgyhogy ennyi, srácok, minden szépen működött. Már csak le kell akasztani a szerszámokat, kapnak este egy mosást, és mehetnek is vissza a helyükre a gépezetek. Na de srácok, elérkeztünk a videó végére. Most nyilván van még min változtatni, tehát semmi se tökéletes, de nekünk igazából így már megfelel minden, ahogy működik, úgyhogy ez a lényeg. Úgyhogy akinek tetszett, srácok, akkor dobjon egy feliratkozás, egy lájkot a csatornánkra, a videónkra. Hát következőben akkor, srácok, még jövünk valami új kis tartalommal. Köszönjük, hogy megnéztétek. Na, szevasztok!